Szeretettel köszöntelek! A tejberizs az egyik kedvencem, ebből kifolyólag csak nyerő lehet egy olyan sütemény, amiben tejberizs van. Tényleg nagyon finom lett, nehéz abba hagyni az evését. Ha tetszik, kérlek lájkold majd a videót, ha a többi receptemre is kíváncsi vagy, iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm! A sütemény alapját a kedvenc piskótám alkotta, amihez 3 tojás, 90 g liszt és 90 g cukor szükséges. A tojásokat egészben kezdtem kihabosítani. Közben hozzáadtam a cukrot is, és addig habverőztem, amíg kifehéredett, és már nem volt híg, hanem szép, lágyan folyt le a habverőről. Utána beleszitáltam a lisztet, és óvatosan összekevertem vele. Egy 20x30 cm-es tepsit kivéleltem sütőpapírral, és elegyengedtem benne a masszát. Előmelegített sütőbe tettem, és 150 fokon 10-15 perc alatt megsütöttem. Közben 100 g rizsből, 1 evőkanál cukorral és 475 g tejjel tejberizst főztem. Majd egy tányérban légmentesen lefedve hagytam teljesen kihűlni. 40 g vaníliás pudingport összekevertem 1 dl vízzel. 200 g epret, 1 dl vizet és 100 g cukrot összemelegítettem, majd botmixerrel pürésítettem. Utána hozzáadtam a pudingporos vizet, és sűrű krémmé főztem. Még forrón rásimítottam a piskótára, és hagytam kihűlni. – 10 g zselatinhoz hozzáadtam 50 g vizet, és félretettem. 5 dl tejszínt habbá vertem. Majd óvatosan hozzákevertem a kihűlt tejberizshez. Közben felmelegítettem egy kicsit a zselatint, és azt is belekevertem. Utána az egészet eloszlattam az epres rétegen. Keretet is tettem köré, hogy szép, egyenletes legyen az oldala. Betettem a hűtőbe dermedni. A dekoráció már tetszés szerinti, lehet tejszínhabbal díszíteni a tetejét, vagy friss eperrel. Én most egy tortát is sütöttem mellé, és abból maradt ki egy kevés tejszínes mascarpone-s krém, azt nyomtam a tetejére. Isteni finom lett, szívből ajánlom, hogy készítsd el te is. A Facebookon is megtalálsz a leírásban lévő linken. Köszönöm, hogy megnézted a videót, szép napot kívánok!